Óriási hullámzó lelkesedéssel és szűnni nem akaró szeretettel köszöntök mindenkit, eljött az áprilisi techmontás ideje. Szokás szerint összefoglalnám, hogy mit történtek, mi fognak történni, meghoztam pár tesztcuccot, ami egy töredéke annak, ami ránk vár így a következő hetekben, hónapokban. De azért gyorsan szaladjunk át rajtuk, jó? Ez a Motorola S70 Fusion, hát hál' Istennek ezt már megcsináltam. Csak még nem láttátok a videót, de meg lesz vágva és kikerül majd hamarosan, meg úgyis van róla írásos cikk, szóval akit nagyon izgatott egy Motorola S70 Fusion, az már megtalálta az ezzel kapcsolatos contentet, de lesz róla rapid teszt, illetve hát már félig kész, ha úgy tetszik. Ez itt a Seeker, ezt már mutattam, a Dani már elkezdett vele foglalkozni, ugye ez a kriptó tárcás telefon, nagyon érdekes termék egyébként, és meglehetősen különleges is, úgyhogy erről főleg írásos teszt lesz így a következő hetekben. Itt előtte van egy Vivo V70, ezt szintén már elkezdtünk vele foglalkozni. Hát ugye ezzel az a baj, hogy ez egy kicsit drága, de hát a Vivo telefonok általában drágák, és talán mondjam el, hogy ezt így többször szóval tettük, hogy miért ilyen drágák a Vivo telefonok, és mindig az volt a válasz, hogy azért, mert a Vivo deklaráltan egy premium brand. Um, ugye nyilván az a kérdés, hogy mitől prémium bármi a mai mezőnyben. Nyilván lehet mondani, hogy a Poco meg a Redmi van reklám, tehát ez kapásban lehet prémium, meg azt is lehet mondani, hogy az, aminek nincsen annyi szoftverfrissítése, mint a piacvezetőknek, mint amilyen mondjuk a Motorola, akkor az sem feltétlenül lesz prémium, de a Vivo-nál hát igazából nem tudom, hogy miért prémium, mint mondjuk egy Xiaomi, vagy mint mondjuk egy Honor, vagy mint mondjuk egy Samsung, vagy mint mondjuk bármi, tehát hogy ha van, most már sok gyártó tud normális telefont csinálni, hosszú távra, jó aksival, normális szoftverrel, tehát hogy nem nagyon látom, hogy mi az indok a V70 mellett, hogy miért kerül ennyibe, de nem ez lesz a híró termék itthon a Vivo-nál szerintem, hanem majd az X300 FE, ami hát remélhetőleg heteken belül megérkezik Magyarországra is, és az majd lehet, hogy egy érdekesebb és jobban árazott bigyó lesz. Mindenesetre ugye túl vagyunk most az X300 Ultrának a nem rapid tesztjén, ami majdnem fél óra, de hát küldtek hozzá Riget, meg Telekonverter, szóval muszáj volt róla beszélni, ezt már láttatok a csatornán, de hamarosan majd ezzel is fogunk foglalkozni. És akkor itt van előttem ez a hatalmas Blackview Mega 12, ez ugye a Blackview-nak az óriás tabletje, nem ütésálló, hanem egy, mondjam, standard tablet, csak jó böszme nagy. Hát ez látjátok, ez egy kisincs bontva, tehát hogy ez most már enteregít az asztalon egy ideje, de egyszerűen nem volt még rá kapacitás, pedig lehet, hogy érdekes termék, mert hogy nem feltétlenül olyan drága, mint amennyi a tudása elvileg, csak hát ugye nagy a kérdés lesz, hogy milyen a szoftver, meg egyébként milyen a minőség, úgyhogy ez még az, ami itt vár ránk. Most ezek azok, amik itt vannak. De egyébként az van, hogy van a kertben egy Endbot fűnyíró, most már túl van 3 teljes nyíráson. Ugye az van, hogy én hetente egyszer küldöm körbe, mert annyira nem nő gyorsan a fű ott, ahol én lakom. Szóval annak még nincs értelme, hogy így vágja semmit. Szóval, hogy már 3 nyíráson túl vagyunk, és ez egy merőben más típusú fűnyíró így technikailag, mint amiket a Dreamy-nél láttam, mert hogy ugye ehhez nem csak az van, hogy van a fűnyíró, és akkor nyír, hanem van hozzá egy olyan bázis, amihez van egy NetRTK, vagyis egy olyan torony, amit le kell szúrjál a dokkoló mellé, és akkor abban van egy 4G-s SIM, meg Wi-Fi-t is tud, és akkor az nézi, vagy azt tudja, hogy hol van a GPS jel alapján maga a bázis, és a fűnyíróban is van egy GPS modul, és ez a kettő egymáson LoRa szabványon kommunikál, ami egy ilyen alacsony frekvenciájú adatkommunikációs szabvány, és ezen keresztül tudják egymással, hogy hol vannak, és a két eszköznek, ugye a NetRTK-nak, meg alapvetően ugye a fűnyírónak a pozícióját, azt szépen ki AI-ozza a dolog, és lesz belőle egy 3-5 cm-es pontosság, ami szerintem egy fűnyírónál már elég, úgyhogy ez alapján működik, és igazából nem egy összetett szoftver, de abszolút hatékony, szóval, hogy eddig tökre meg vagyok fel elégedve, és nem is egy drága berendezés, úgyhogy erről majd lesz így május közepe táján egy hosszabb review, és akkor majd megnézhetitek ti is, hogy ez az Endbot fűnyíró ez mit tud, és hogy miért lehet opció egy drágább fűnyíróval szemben, még akkor is, hogyha papíron elvileg kevesebbre képes. Úgyhogy az már itt van ott a kertbe. Most 2 kínai, hát illetve összesen 3, nem, talán már 4. Szóval 4 Kínából érkező futárt vártunk a héten, ebből megjött egy,
aki elhozta az OOTD SR1 nevű rollernek a pót lámpáját, mert úgy ugye rámutattam a videóban, hogy a 4-es LED-ből egy kiégett, és akkor Salino nagyon szomorú lett, és rögtön postára adott egy lámpát, úgyhogy az megjött, de hát ez ugye nem egy teszttermék, hanem inkább csak egy javítás. Van a FedExnél több hete egy Irfan Clip 2, ami ugye egy filéresnek tekintető headset, ehhez képest ott ül a FedExnél, és pingpongozunk mindenféle nyilatkozatokkal, számlákkal, és egyéb bizbaszokkal annak érdekében, hogy ezt a $25 izét ki tudják ide küldeni, mert sehogy nem jó nekik. Tehát, hogy na mindegy, szóval, hogy ez tényleg ez mindegy, a Helinek is mondtam, hogy értem, hogy ti feladjátok Hongkongba, és aztán utána csináljuk valamit akarok, de hát sokkal jobban örülnék, hogyha kicsit később tesztelnénk adott esetben, megjönne Európába, ti bevinnétek az európai raktárba, bárhol is legyen az, és onnan kiküldenétek, és nem kell ezzel szórakoznom. Úgyhogy ez mindegy, ez zajlik, és egy ponton majd gondolom meg fog jönni, csak hát nagyon idegesítő, hogy ezzel is ennyit kell szenvedni, úgyhogy az úton van. Ami biztos, hogy európai raktárba jön, az egy Turol bringa, ami egy középmotoros nyomatékszenzoros kerékpár, és kifejezetten jó árfekvésben van, úgyhogy ugye kínálgatnak sokféle ilyen kétkerekű berendezés tesztre, és általában el szoktam őket hajtani, de ez most egy olyan gépnek tűnik, ami nyilván nem egy high-end akármi, de hogy úgy érdekel, hogy milyen lesz, mert hogy relatív jó áron kínál nyomatékszenzort, és az egy fontos ugrás a pedálszenzoros gépekhez képest, úgyhogy az meg fog érkezni. És Hanna volt olyan drága, hogy elküldött 2 Carpod Go minit, ami ugye az az autós fejegység, amit teszteltünk itt tavaly, az ugye a nem mini, hanem a T3, és ennek csináltak most kisebb méretű társát, rögtön kiküldenek 2-t, hogy nem tudom, mert hogy kedvesek, és hát ugye az a nagy kérdés, hogy nyilván olcsó, mint a nagy, csak hogy a mini az már akkora, mint a telefon, tehát hogy ennyire a telefont is föltehetnéd. Tudom, vannak különbségek egy Android autórendszer és a telefonon futó dolgok között, de hogy kevesebb relevanciát látom, mint a nagyobbiknak, amit azóta is használok megelégedéssel. Szóval, hogy mindegy, elküldte, megnézzük, aztán lesz belőle abból is videó, de az is majd csak májusban. Úgyhogy ezek már itt vannak, illetve vagy félig úton vannak. Ugye beszéltem nektek sokat, hogy a Blurby-től várok egy kerékpárt. Ugye a Blurby ez a magyar összeszerelésű e-bike, aminek az az egyik lényege, hogy ultra könnyű. És hát ugye megbeszéltük, hogy a héten érte megyek, de kiderült, hogy az a config, amit szeretnék, az pont nincsen, mert én ugye többféle kerékpárt gyártanak, és én egy szíhajtásosat szeretnék, aminek van első teleszkópja, hogy a magyar útviszonyokon is kicsit komfortosabb legyen vele haladni, és ez pont nincs nekik raktáron, úgyhogy meg kell várni, míg csinálnak egyet. Úgyhogy ha kész lesz, akkor azért elmegyek, és akkor azzal is fogom majd sokat közlekedni, mert nagyon kíváncsi vagyok, hogy a mindennapokban ez így, akár Budapesten, akár vidéken ez milyen, nem tudom, komfortot képvisel, meg egyáltalán milyen a minősége, meg mennyire más, mint egy olyan elektromos kerékpár, amiből zsákszámra jönnek ide Kínából mindenféle darabok. Szóval ez is a terveim között szerepel, és nagyon kíváncsi vagyok a Blurby biciklire is. Úgyhogy ez is van. Ezen kívül megérkezett hozzánk az A36, A37, meg az A57, ugye a két Samsung midrange termék, a Bone már az A57-et elvitte. A Nothing pont tegnap írt, hogy tudnák küldeni a 4A-t, meg a 4A Pro-t, meg CMF headphone-t is, úgyhogy azok is gondolom, hogy a következő hetekben meg fognak jönni, és majd azokkal is foglalkozni kell, tehát az is itt van. Tehát, hogy megint sok termék jött mindenféle típusú, meg kategóriájú berendezés, és hát tényleg az van, hogy rengeteget írogatnak mindenféle kínai partnerek, és ezekből hadd mondjak el pár dolgot. Megtalálta a Cybercart, hát a fene se tudja, valami Cyber nevű cég, hogy ők küldenének rollert, és felajánlottak egy ilyen $200 rollert, hát gondolhatod, hogy az milyen minőség, ez a nagyon belépő szint, és hát írtam nekik, hogy szerintem ennek Magyarországon zéró relevanciája van, mert ennyiért itthon is megveszed a legolcsóbb Segway-t, meg Xiaomi-t, meg bármi Navit,
és azok még mindig jobbak, ráadásul magyar forgalmazásban vannak, és van szerviz háttér, meg alkatrészellátottság, meg egyáltalán. Úgyhogy ezt ne küldjék, de hát láttam, hogy a kínálatukban vannak ennél komolyabb gépek is, és mondtam, hogy hát akkor azokból, ha akartok, küldjetek, mert azok jobban érdekelnek, meg azok talán versenyképesek a drágább Segway Navi Xiaomi termékekkel, már csak azért is, mert nyilván, amit a kínaiak küldenek, az ki van lokkolva. De azt mondták, hogy nem, nekik ennyit ez nem ér, úgyhogy ennyiben maradtunk, mondták, hogy majd talán egyszer keresnek újra, úgyhogy ezzel nem jutottunk előrébb. A másik, hogy még mindig havi szinten kapok Temus megkeresést, hogy legyek szíves velük együttműködni, hogy ők adnak nekem virtuális játékpénzt, én válogassak össze a Temu kínálatából bármit, amit szeretnék, és aztán mutassam be, hogy milyen remek dolgokat vásároltam onnan. Ezt én nem tudom hányszor írtam már meg nekik, hogy ne haragudjak, a Temunak a reputációja a béka segg alatt van Magyarországon, és nem szeretnék az az ember lenni, aki ezen egy jottányit is emel, úgyhogy engem ezzel hagyjanak békén. De mindig más kínai csajsz írogat egyet, hogy léci, és mindig ugyanoda futunk ki. Mindegy, hát pörgetjük ezeket a dolgokat. A Dreamy-től is jönnek termékek, az is májusban. Lesznek olcsó porszívók, meg lesznek drága fűnyírók, ugye ezt már tudom, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok azokra is, tehát az szintén májusi projekt. És hát az van, hogy most úgy vagyunk, vagy vagyok én itt, hogy én 20-án, az egy hétfői nap, és ez a videó hamarabb ki fog menni, elmegyek nyaralni, mint egy ember, és nem leszek itt 2 hétig, vagyis kicsit kevesebb videó lesz a csatornán, de pár dolgot azért betárazok. Ugye az egyik, ami már azután fog megjelenni, hogy én nem vagyok itt, az az Edge 70 Fusion, mert ugye ez már majdnem kész. A másik, ami megjelenik majd remélhetőleg, az a Xiaomi-nak a Smart Tag-je, amiről szeretnék egy rövidebb kis szösszenetet összerakni. Az már 2 videó, és hogyha ügyes vagyok, akkor még meg tudom csinálni a Galaxy S26 sima verziójának a videóját, bár ahhoz semmi kedvem nincsen, mert még mindig nem tartom egy izgalmas terméknek, de gondolom, hogy vannak, akik kíváncsiak rá, úgyhogy az még elkészül. Tehát ezt a 3-at ezt ki fogjuk lőni addig, amíg nem vagyok itthon, és ha még ügyesebb vagyok, akkor valamelyik éjszaka megvágom végre az Ericsson 6G videót, és akkor az is lehet, hogy ki tud menni még abba a 2 hétben, amikor leszek itt. Tehát jó esetben lesz 4 anyag, ami kicsúszik a csatornára abba az időszakban, amíg engem nem láttok itt élőbe. Egyébként sem látok soha élőbe, de amíg nem vagyok itt tényleg. És aztán utána visszatértem, akkor ezeket mind, amikről beszéltem, ezeket majd szisztematikusan fel kell dolgoznom, mindegyikből kell csinálni rapid tesztet, és akkor meg majd megint marha sok videó lesz, meg marha sok munka is lesz vele, de hát ez már csak ezzel jár. És az érdekes szitu van, hogy most ilyen sajtóutazásra sincsen kilátás, nem jött senki sehová, nincsenek is nagy volumenű bejelentések a közeljövőben. A legközelebbi bejelentés, ami várható, az szerintem a Samsungnak lesz az Unpackje, valamikor én azt gondolom, hogy július vége felé fogják csinálni, de oda nem szoktak mindig elvinni, úgyhogy lehet, hogy ezt itthonról fogjuk követni, és egyébként szeptemberig szerintem relatív nyugi lesz, csak jönni fognak a termékek mindenhonnan, de egyébként nekünk nem kell nagyon megfeszülnünk, hogy hol megyünk, szeptemberben nyilván nem megyünk az IFA-ra, mint mindig, illetve hát ugye az a nagy beszélgetésem a Vivóval, hogy hát próbáljunk meg valami kínai utazást összerakni őszre. Ők is nyitottak, én is nyitott vagyok, és amikor már elkezdtem ezt velük megbeszélgetni, akkor még a Honor is szólt, hogy hát igazából ők is terveznek valamit, szóval lehet, hogy még Honor utazás is lesz. Tehát ősszel megint szerintem nagyon sok felé kell majd menni, mert akkor bejelentések is vannak, rendezvények is vannak, kiáltások is vannak, tehát ez egy ilyen sűrűbb időszak, de nyilván ez normális, a vége a nyárnak akkor mindig bedúra minden. Úgyhogy ezek a szituációk vannak jelenleg. Igazából az van, hogy most egy kicsit így láttátok talán, hogy kicsit kevesebb videó lett, mint az elmúlt 4-5 hónapban, mert ugye volt olyan hónap, hogy több videó ment ki, mint kolbász, vagyis hát ugye több mint 20 videó kiment, ez most kicsit kevesebb, mert szütyögősebb megcsinálni anyagot, hogyha 10 nyelvre el akarod fordítani. És most már több mint 2 hónapja csinálom ezt a fordítgatást, most már van rá egy rutinom, de időigényes, és nem úgy időigényes, hogy nekem kell beletenni túl sok időt, mert nekem azért relatív hamar megvan, hanem hogy 2 különböző szoftverre kell várnom, illetve felhőszolgáltatásra annak érdekében, hogy elkészülnek a hangsávok, mert amikor kész a videó magyarul, és én fölrakom a YouTube-ra, de még ugye ti nem láthatjátok, akkor azt a videólinket visszamásolom egy fordítóprogramba, a HeyGen-be, ahol
ugye elküldöm, és akkor megcsinálja a 10 nyelvű fordítást. Amikor készen van a Hagen a fordításokkal, tudom, ez másfél óra, akkor utána le kell töltsem az összes lefordított videót, abból ki kell nyernem a hangsávot, és utána a hangsávokat egyenként vissza kell töltögessem a YouTube-ra úgy, hogy még idegen nyelvű címet, meg leírást is adok ezeknek a videóknak, sőt, néha van az, hogy különböző idegen nyelvű kisképeket is csinálok hozzá, és akkor jó, nyilván ez egy ilyen repetitív meló, de mondjuk meg lehet csinálni fél óra alatt, és akkor utána meg a YouTube szüttyög rajta órákig, mire feldolgozza ezeket a hangsávokat, és megjeleníthetővé teszi, és akkor utána kirakom publikusba a videót. És ugye, hát nyilván az a kérdés, hogy az ember ennyit szórakozik vele, akkor van-e már valami eredménye ennek? És a helyzet az, hogy hát ez nem egy ilyen robbanásszerű változás, mondjuk ezt már előre lehetett tudni, de azért ennél robbanásszerűbbre számítottam, mert a YouTube azért nagyon úgy dolgozik, hogy hát nagyon óvatosan adagolja a nem natív nyelven levő tartalmakat a külföldi nézőknek, és ezért aztán nem az van, hogy te megcsinálsz angol egy videót, akkor világszerte kiajánlja, hogy akkor nézzétek meg itt a Bolg, Magyarországra első angol videója, hanem az van, hogy így szondázgatja így kicsit szór ide, kicsit szór oda, és akkor nézi, hogy hányan kattintanak rá, akik rá kattintanak, mennyi ideig nézik, akik nézik, azok lájkolják, vagy kommentelik-e, és ahol az aktivitás a leginkább releváns, ott egy kicsit többet szór ki a következő videónál, és most ugye az van, hogy sokat matekoztam, hogy melyik hangsávok legyenek, a hindit azt elengedtem, arra nincs szükségem, a törököt megtartottam, mert ők sokan vannak, és jó, a hindi nyelven is sokan beszélnek, de hogy a törökök valamivel közelebb vannak hozzá, meg egy értékesebb célcsoport, nem túl értékes, de értékesebb, mint a hindi, és és akkor igazából az van, hogy most van 10 fix nyelv, arra megy mindig a fordítás, és akkor azt látom, hogy egyébként a török, a spanyol anyanyelvű országok és az Olaszországból vannak sokan, illetve nyilván a legtöbben külföldi userek angol hangsávval nézik, az messze toronymagasan a legtöbb, de egyébként látom, hogy mondjuk a francia az egyelőre sehol nincsen, és a brazil is, ami ugye portugál, az is elég alacsony, de ez egy érdekes tapasztalat még mindig, és hát abba bízom, hogy mondjuk egy fél év múlva már le tudok vonni valami konklúziót, aztán lehet, hogy arra redukálom a dolgot, hogy English only, és akkor aki nem tud angolul, az annyit is ér, de hogy akkor nem fog foglalkozni külön az ilyen specifikusabb nyelvekre való átfordításra, mert tényleg csak időt viszel. Na, ezt is el akartam mesélni. Úgyhogy jelenleg itt tartunk. Most még abban a pár napban, még itthon vagyok, ebből meghajtom, hogy minél több videó legyen betárazva, de aztán utána tényleg cső. Fogom nézni nyilván a kommenteket, meg ha lesz nálam telefon, ha éppen úgy vagyok vele, mert nyugizok, akkor tudok rá válaszolgatni is, de friss videót azt nem fog csinálni most 2 hétig, de utána nyáron nem megyek sehova, megnyugodhatok, tehát itt leszek, és jönnek szarásig a videók, úgyhogy aki eddig is kitartott, annak köszönöm a megtisztelő figyelmet. Aki tag, annak mondanám, hogy nagyon hamarosan lesz egy sorsolásunk is, sőt lehet, hogy ez már lement, mire ez kimegy, és van új nyeremény, úgyhogy ezek is zajlanak természetesen, aztán ha visszajöttem, akkor mindent igyekszem bepótolni, ami az elmúlt időszakban elmaradt. Na, ennyi fért bele ebbe a techmontásba. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és vigyázzatok magatokra, és találkozunk, hát most nem mondom, hogy nagyon hamarosan, de a közeljövőben újra egy friss videóban. Sziasztok!